Az én véleményem az volt, hogy ez nem kezelhető, inoperábilis, tehát műtéttel nem kezelhető elváltozás. Az én szerepem pedig a második fázis lenne, amikor is a deformitást próbáljuk javítani, amennyire ezt ez a sérült daganatos gerincvelő engedi. Nagyon sokat kell rögtönözni a műtét alatt, főleg egy ilyen hosszú daganatnál, amit gyakorlatilag az agytól egészen az utolsó gerincvelői szegmentumig eltart. Nekem nagyon szimpatikus volt a professzor, nagyon magabiztos ember, és hogy hittem minden szavában. A világon először végezték egy ülésben egy csaknem 50 cm-es gerincvelő daganat eltávolítását, majd a tumor okozta jelentős gerincdeformáció korrekcióját Magyarországon. Az egyedülálló több mint 12 órás műtéti eljárással egy 15 éves fiú életét mentették meg a sebészek Szegeden. Barzó Pál 2005 óta a Szegedi Tudományegyetem idegsebészeti klinikájának intézetvezető professzora. Mint mondja, hazánkban mintegy 20-30 elsődleges, azaz közvetlenül a gerincvelőből származó és abban húzódó daganatot fedeznek fel az orvosok évente, de totális eltávolítást tudomása szerint sehol sem végeznek az országban. A kockázatos beavatkozást egyébként is csak kevés idegsebész vállalja világszerte. A professzor számos daganat operációján van túl, de ilyen a gerincvelő teljes hosszában húzódó kóros elváltozást még nem operált. Intramedulláris, tehát gerincvelői daganatot nagyon kevesen operálnak. Egyrészt azért, mert ritka, másrészt meg rettentően kockázatos műtét. Ez az idegsebészet egyik legkockázatosabb műtétje. Ha intramedulláris daganatot, tehát gerincvelői daganatot operálunk, akkor általában 3-4-5 cm, esetleg 10 cm hosszan nyitjuk meg a gerincvelőt. Jelen esetben az egész gerincvelőt meg kell nyitni, egészen az agytörstől az utolsó csigoljáig, utolsó gerincvelői szegmentumig. Ez olyan szempontból speciális, hogy mondtam, ez egy határterület, hiszen van egy gerincvelő folyamat is a gyermekben, és ehhez társul egy másodlagos probléma, ez a gerincdeformitás. Úgyhogy most így 2 részre választottuk ezt a műtétet, emiatt lényegesen hosszabb és nagyobb megterhelés is lesz ez a számára, mint egy átlagos deformitás korrekció. Az én szerepem pedig a második fázis lenne, amikor is a deformitást próbáljuk javítani, amennyire ezt ez a sérült daganatos gerincvelő engedi. Ugye ez egy nagyon fontos kérdés, hogy milyen mekkora korrekciót merjünk csinálni, úgyhogy ne sérüljön azért a gerincvelő. De vajon hogyan is zajlik egy ilyen egyedülálló beavatkozás? Milyen tényezőket kell figyelembe venniük a sebészeknek a műtét előtt? A válaszok hamarosan kiderülnek, előtte azonban ismerjék meg a főszereplő Máté történetét. A gerincferdülés úgynevezett idiopátiás formája Magyarországon ma 100-ból 1 kamaszt érint. Ez a sokak számára jól ismert, enyhe vagy mérsékelt görbületet jelenti. Műtétre viszonylag ritkán kerül sor. Az összes diagnosztizált gyermekből körülbelül minden 25. fiatalt érint. A szkoliózis okát az esetek 85%-ában a mai napig nem látják tisztán az orvosok. A tapasztalatok szerint azonban legtöbbször a gyors testi növekedéssel egy időben jelentkezik, serdülőkorban. Ritkán ugyan, de előfordul, hogy a háttérben más, egyéb okok húzódnak meg. Máté 14 éves volt, amikor az első figyelmeztető jelek megjelentek. Igazából csak a járásán látszódott neki, mert fájdalmai nem voltak, de ahogy ment az utcán, olyan volt, mintha tényleg mackósan ilyen, mintha tényleg gömb alakú lenne a cipőtalp, olyasmi járás volt, és néztük is, hogy ez most aludtalpától jár így a gyerek, vagy valami, és akkor most már tudjuk, hogy a gerincét próbálta kompenzálni, de akkor nem tudtuk, csak azt láttuk, hogy olyan furcsán megy, olyan mackósan. A
tünetek egyre markánsabbá váltak, majd egyik alkalommal valami szokatlan elváltozást vett észre Mátén az édesanyja. Februári napon történt, a Máté zuhanyzott, kijött, és megtörölközött meg minden, és háttalált nekem pont. Én a szobájában valamit csináltam, és azt vettem észre, hogy a csípőjénél egy nagyobb görbületet láttam, és nem egyforma volt a két oldal. És akkor nagyon megrémültem, hogy ez vajon mi lehet. Máté esetében ekkor már sejteni lehetett, hogy nem egyszerű tartáshibáról van szó, hiszen a fiú mindennapjait viszonylag gyorsan átformálta ez a testi változás. Régen nagyon sokat sportoltam, fociztam, nagyon sokat túráztunk a családdal, mentünk hegyekre, mindenhova mentünk, csak mivel most nagyon fáj a lábam a gerincem miatt, ezért egyiket sem tudom megtenni, mert el is gyengül a lábam, és nagyon fáj. Ezt helyettesítem virtuális játékkal. Ott is van nagyon sok barátom, nekik is vannak olyan barátaim, akiknek el szoktam mesélni ezt a történetet. Ők is nagyon biztatnak engem. A korzett viselése sokat segített Máténak, tünetei azonban kis idő elteltével felerősödtek, ezért a szülőknek muszáj volt tovább lépnie. Szeptemberben meghúztam a hátamat nagyon, és nagyon fájlaltam, és nem is mentem suliba, mert annyira fájt. És akkor anyáik felhívták a Tonyogyi Csapó Miklóst, mint egy asszisztenst, hogy kérjünk időpontot. És akkor kaptunk időpontot februárra. Utána, amivel annyira fájt, ezért inkább mondtuk, hogy akkor a magán. És akkor elmentünk magánba. A Tonyogyi Csapó Miklós közölte velünk, hogy ez nagyon nagy baj, ami a gerincemmel van, szóval, hogy ezt nem lehet csak így elengedni. Ami nekem van a hátammal, elküldött minket a idegsebészhez, a Veres Róberthez. Ő nem akart minket elkeseríteni, de ő azt mondta, hogy valószínűleg daganat van a gerincvelőmben. Utána pedig Veres Róbert egyik nap felhívta apukámat, hogy intézett nekünk egy beutalót a Szegedi Kórházba, hogy mindenféle vizsgálatot megcsináljanak rajtam, hogyha műtenek, akkor sikeres legyen a műtét. A képalkotók felvételein ekkor már egyre tisztábban lehetett látni, mi okozza a gerinc deformitását, és azt is, hogy mi minden vár még Mátéra a jövőben. Feljött a szobánkba Barzó professzor, hát nagyon rosszul éreztem magamat, mert én nem számítottam, hogy ez velem megtörténhet, hogy egy daganat, amikor eddig semmi bajom nem volt. Nagyon kivoltam, de anyukám mellettem állt meg az egész család. Az első gondolataim az voltak, hogyha esetleg műtenek, mint hogy biztos, hogy megműtenek, akkor elveszhetem a családomat, vagy esetleg meghalhatok műtét közben, és ezt nagyon nem szerettem volna. De nagyon pozitívan álltam hozzá a dolgokhoz. Azt mondta a Barzó professzor, hogy ez a betegség igazából nem annyira ritka, csak az a ritka, ami a Máténál, hogy ilyen még nem volt, hogy 21 centis neki az a daganat, amit ki kell szedni. Mondta, hogy ilyen 1-2 centiseket már ő szedett ki. Mondta, hogy túl van nem is tudom hány ezer műtéten, és hogy ő csinált már ilyet, de azok ilyen 1-2 centis daganatok voltak, de mondta, hogy a Máténak majdnem, hogy 21 centis összefüggő daganat van a gerince közepébe. Nekem nagyon szimpatikus volt a professzor, nagyon magabiztos ember, és hogy hittem minden szavába, mert annyira jól elmondta, hogy mit fognak a gerincemmel csinálni, meg hogy hogyan is fog ez történni, elmagyarázta a műtétemet.
azt bíztatott, hogy semmi baj nem lesz, meg tudják csinálni. Máté is nagyon pozitív volt, beszélgetett a professzorral, kérdéseket tett fel neki, és mint a két barát úgy beszélgettek, mondta neki, hogy ne aggódjál barátom, ezt megoldjuk, és ne törődj semmivel, legyél sok rántott húst krumplival, és a többit bízd ránk. Úgyhogy Máté innentől kezdve tényleg úgy állt rá, hogy pozitívan, és nagyon bízunk a professzorban. Az események innentől felgyorsultak. Kitűzték a műtét időpontját és átbeszélték a további teendőket a családdal. A beavatkozásra tavasztal került sor a Szegedi Idegsebészeti Klinikán. Itt végig gyakorlatilag ezek a ciszták hol egyben nyílva, hol különállóan elszeparálódva, de végig követhetők a kép aljai. Mivel Máté esetében a gerincvelőben húzódó folyamathoz társult egy másodlagos probléma, a gerincdeformáció is, ezért fontos volt tisztázni, hogy az operáció ideje alatt melyik szakorvosnak mikor mi lesz a szerepe. A tervezési fázis részeként egy tím megbeszélés során egyeztettek a specialisták. Szöges fejtartóban lesz a fejem, mert hogy célúrig megyünk. De nem húzva, csak rögzítve. Szóval minden neutrális helyzetben. Annyi, hogy teljesen grafitassza, egyedül a TH1-2 csibujánál van egy keresztül. Szerintem hogy nem fog zavarni. Akkor mindjárt mondom, ami engem aggaszt. Az alapszituáció az, hogy ennek a gyereknek van egy gerincvelő daganata, ami a nyújt vagy a panszban indul el, és egészen lemegy gyakorlatilag a kónuszig. Tehát azért vagyok én belevonva igazából, emellett van egy hihetetlen nagy szkoliózisa, és ezért jön mérte, és gyakorlatilag ezt kéne összehangolni, hogy legyen, és mi lenne a legkézenfekvőbb megoldás. Én elmondanám azt, hogy én nagyjából hogy operálnám meg, és utána ezt megpróbáljuk összehozni a tiédbe, hogy jó? Deformitásilag vagy. Így van. De hogy én meddig mehetek el. Mert a következő helyzet, itt mutatom neked a tumor. Nekem van egy kidolgozott eljárásom arra, hogy plastronszerűen kiveszem a laminákat, tehát granitommal végig megyek, és az egészet kivágom és kiemelem. És utána pedig, mikor kész a műtét, vagy egy durozás, stb., akkor azt vissza tudom tenni, és mini plétekkel ugye hozzá tudom tenni, hogy fiatal gyerek, egy év múlva gyakorlatilag totálisan összecsontosodik. A kérdésem az, hogy amikor kiengyenesítetted a gerincet, utána tegyük vissza ezt minipléttel, vagy pedig előtte, vagy egyáltalán téged zavar-e, ha visszatesszük, vagy mi legyen a sorrend? Nem, itt igazából az a kérdés, hogy csinálunk fúziót. Neked teljesen mindegy. Hát a végén is visszatehetjük. Végén is visszatehetjük, legalább akkor látom a pedikurus bent csak. Nem egybe lesz az egész kivéve. C0-tól a bónuszig egybe veszed? Megpróbálom. És akkor azt így egy az egybe vissza? Igen, úgy szoktuk csinálni. Jó? És akkor mikor már te kész vagy, akkor visszavegyed. Mielőtt a megbeszélésről a műtőbe lépnénk, kanyarodjunk vissza kicsit az időben, hogy lássuk, milyen szakmai kérdések merültek fel az orvosokban, míg eljutottak az operációig. A döntés Máté kezelésével kapcsolatban ugyanis nem volt ennyire egyértelmű kezdetben. Első ránézésre egy egyszerű, ismeretlen etiológiai görbületnek gondoltam. Picit atípusosan látszott a hátán ez a görbület, ezért készült aztán egy MR vizsgálat, ami nem minden esetben jellemző egy standard sima idiopátiás görbületnél, de nála kértünk egy ilyen vizsgálatot, és hát ezen merült fel, hogy ez nem egy egyszerű idiopátiás, azaz ismeretlen eredetű görbület, hanem valamiféle háttere van ennek a gerincvelő belül. Hosszú ideig nyilván a szülők is, meg az őt kezelő orvosok is a deformitásra vezették vissza az összes panaszt, és nem gondolták azt, hogy ennek a hátterében van esetleg egy ilyen gerincvelőt érintő daganat. És ezért bátorkodtam felkeresni az idegsebész kollégát, ilyenkor ezeknél a határterületi kérdéseknél nagyon gyakran egymás segítségét kérjük. Ugye az ortopéd sebész, én ortopéd sebész vagyok, a területe az általában a csontos gerincnél véget ér, ha
a gerincburkon, ugye a gerincburkon belül lévő folyamatot találunk, akkor az már az idegsebészeknek a területe inkább, úgyhogy ilyenkor össze szoktunk dolgozni, és egymás segítségét kérjük. Az első idegsebészeti konzultáción még csak fel sem merült a műtéti beavatkozás, mint lehetséges kezelési mód. Az én véleményem az volt, hogy ez nem kezelhető. Tehát én a szülőkkel is beszéltem, és azt mondtam, hogy én azt gondolom, hogy ez úgy hívják, inoperábilis, tehát műtéttel nem kezelhető elváltozás. Gondoltam, hogy esetleg legalább egy szövettani mintavételt csinálunk, és az alapján onkogé kezelést lehet kezdeni, és aztán az onkológussal megbeszélve lehetne esetleg a deformitásnak a kezelését megtervezni, annak függvényében, hogy az onkológus mit mond, hogy milyen prognózisa van. A gerincvelőben húzódó daganat szövettani mintavételéhez azonban olyan speciális neuromonitor alkalmazására volt szükség, amelynek segítségével megakadályozható az épstruktúrák károsodása. Így esett a választás a Szegedi Idegsebészeti Centrumra, amelynek intézetvezető professzora végül átírta Máté történetét. Referáltam az esetet a Barzó professzor úrnak, aki azt mondta, hogy ő megérti az én véleményemet, hogy ez inoperábilisnak tartom én, de ő többször átnézte, és azt mondta, hogy ő esetleg ezt megpróbálná. Hozzáhozták, mint gerincferdülést, de ugyanakkor az MR-en látható volt, hogy gerincvelő daganata volt. Ezért szólt nekem, hogy mi a véleményem róla, hogy biopsziát vegyünk, vagy esetleg nagyobb műtétet bevállalunk-e. Ő eléggé a biopszia mellett kardoskodott, tekintette arra, hogy az egész gerincvelőt érintette a daganat. Én úgy gondoltam az eddigi tapasztalatokból ítélve, hogy minthogyha jó indulatú daganat lenne, cisztás, és van esély arra, hogy ki tudjuk venni, még hosszabb műtéttel, nagyobb áldozatok árán is. Úgyhogy kicsit rábeszéltem arra, hogy próbáljuk meg megoperálni, és a Máténak úgymond az életét ezáltal jobbá tenni. És akkor megállapodtunk, hogy akkor mégis itt csináljuk a műtétet. Szegeden körülbelül 10 ilyen gerincvelőben elhelyezkedő tumort diagnosztizálnak évente, és ezeket köszönhetően az egyre nagyobb tapasztalatnak és a fejlődő infrastruktúrának az esetek 80-90%-ában teljesen eltávolítják a szakemberek. Barzó professzor döntésében fontos szerepet játszott, hogy tudta, az általa vezetett intézetben ehhez az egyedülálló kockázatos beavatkozáshoz minden szükséges feltétel rendelkezésére áll. Munkáját egy profi, összeszokott szakmai tím, valamint a legmodernebb diagnosztikai és műtéti eszközök segítik majd. És ahogy megtudtuk, még így is számos nehéz kérdés merülhet fel az operáció közben. Vannak tankönyvek, amik azt mondják, hogy középen kell bemetszeni a gerincvelőt. Ez közel se biztos, ahol a felszínt eléri a daganat. Nyilvánvaló ott a legoptimálisabb a behatolás, tehát nagyon sokat kell rögtönözni a műtét alatt, főleg egy ilyen hosszú daganatnál, amit gyakorlatilag az agytól egészen az utolsó gerincvelői szegmentumig eltart. Nem lehet tudni, hogy jó indulatú, rossz indulatú, ki lehet-e venni, nem lehet-e kivenni. Gyakorlatilag ad-hoc döntéseket kell hozni a műtét alatt, amihez természetesen segítségül hívjuk a patológiát, mert hogyha azt mondják, hogy tegyük föl rossz indulatú, akkor nem fogunk annyira radikálisan tumoreltávolításra törekedni, hiszen akkor vannak adjuváns terápiáink, mint sugárterápia, citosztatikum, amivel befolyásolni tudjuk. Ha jó indulatú, erre nyilván az adjuváns terápiák nem jók. Tehát gyakorlatilag akkor az ő hosszú távú életminőségét, az, hogy lebénul-e, nem bénul-e, csak a lába bénul le, vagy gyakorlatilag minden végtagja, attól függ, hogy most mennyire tudjuk kivenni a daganatot. Amire föl tudunk készülni, az az, hogy mekkora feltárást csinálunk, hogy fogunk behatolni, de az, hogy mi fog történni a műtét alatt, arra szerintem senki nem tud felkészülni. Általában egy jó sebész mindig nagyon optimista, de mindig a legrosszabbra készül föl. Tehát ha ez, akkor elég alázat van benne.
Abban, hogy a tumor eltávolítása mellett a gerincvelő funkcióját is megőrizzék, egy speciális, valós idejű mérést végző elektrofiziológiai műszer nyújt majd segítséget. Az éppen aktuális eredményekről pedig folyamatosan tájékoztatják a professzort. Általában ez úgy szokott lenni, hogy 100%-nak tekintjük a műtét előtti aktivitást, vagy tulajdonképpen az ott elért akciós potenciált, illetve vezetési sebességet, és a műtét közben folyamatosan kapom az információkat, hogy a 100% mennyire csökkent le. Mind a mozgatópályánál, mind pedig az érzőpályánál. Én akkor szoktam megállni az intramedulláris, tehát gerincvelői tumoroknál, amikor a jelértékek a 100%-ból elmennek 30-ra. Tehát addig próbálom kivenni, hogy minél nagyobb részt tudjunk kivenni. Igen ám, de én beszéltem a túlnyagi professzorral, és azt mondta, hogy neki is szüksége van jelre. Tehát mikor majd beteszi a csavarokat, és tulajdonképpen ezt a nagy szkoliózist kihúzza és kiegyenesíti, amit a csavarok betétele után még 2 óra, közben végig kell nézni a jeleket. És így, ha nem hagyok neki elég jelet, akkor nem fogja tudni teljesen kiegyenesíteni, mert azt fogja mondani, hogy 30-ról leesett 20-ra, akkor itt megállok, mert félek, hogy le fogom bénítani a gyereket. Tehát valahogy úgy kéne balanszírozni, hogy mind a kettőnknek maradjon elég feedbackje ahhoz, hogy meg tudja csinálni a teljes műtétét. Én a tumor eltávolítást, ő pedig a kiegyenesítését a gerincnek. De hogy pontosan mit is jelent a 100% Máté esetében? Az előzetes elektrofiziológiai mérések alapján a sebészek sajnos kizárólag a mozgatópályáról érkező visszajelzésekre tudnak majd támaszkodni a műtét ideje alatt, hiszen a fiú érzőpályája szinte egyáltalán nem funkcionál az érzékeny műszerek szerint. Az operáció előtti vizsgálatoknak azonban ezzel korán sincs vége. Mátéra vár még egy találkozó az altatóorvossal, majd egy alapos neurológiai, fizikális felmérés. Szedd meg egy számmagasságot szeretnék lenni vele. Nyisd ki szívem nagyra a szádat. Hát a műtétnél az anesztézia részét tudom neked elmondani, jó? Kaptál a nyakadba egy olyan vénás utat, ami nagyon nagy hasznunkra lesz. Nem mindenki szokott ilyet kapni, ezt csak ilyen különleges esetekben helyezzük be. Ez egy olyan vénátba helyezett kis csövecske, illetve csőrendszer, amiből vért is tudunk venni, és különböző nagyon fontos gyógyszereket egészen a szíved közelébe be tudunk adni. Ez napokig ott lehet, úgyhogy sokáig ki fog ez téged szolgálni, anélkül, hogy újra szurkálnunk kellene. Ez egy jó hír, ugye? Hát igen. Jó. Igen. Rendben. Kicsit kellemetlen volt biztosan a betétel, de erre nagy-nagy szükségünk van. No. Ezt fogjuk használni az elaltatásnál. Az elaltatásnál különféle gyógyszereket fogsz kapni, amiket nagyon pontos adagolású infúziós pumpák fognak neked beadni. Közben én egy oxigénmaszkot teszek a kis orrocskád elé, velem beszélgetsz, jó? És ez úgy fog rád jönni ez az álom, mint egy hirtelen filmszakadás. Műtét előtt egy kicsit akkor megvizsgálok, jó, hogy lássuk, hogy honnan indulunk. Úgyhogy most sok fura torna gyakorlat lesz, és utána megbeszéljük, hogy én mit látok, megbeszéljük a mai vizsgálatoknak az eredményét, meg akkor még egyszer átbeszéljük a képekkel, hogy mit tervezünk csinálni. Jó, mert most már nagyjából összeállt a teljes haditerv. A fura gyakorlatok után egy gyors referálás következik az eredményekről, végül egy kis bátorító beszélgetés a nagy nap előtt. És ugyanúgy becsukva megpróbálsz megállni egy helyben. Jobb oldalon vannak könetei, a paletikusabb a lába, látásparizis van alsó felső végtagon, kontraktúrás a bal térde, de úgy máshol különösebben nem. Klonizál a jobb lába, és mély érzészavara van, ez biztos. Soha állapot az utóbbi nem? Hát a lábát mondta, hogy azt nem tudja, de amúgy semmi sem változott. Mennyit romlotta az állapotot az elmúlt hónapban? Elmúlt hónapban. Nem tudom. Rosszabbodott egyáltalán? Szerintem igen. A járásod inkább? Vagy miben vettél? A járásom. Igen, a járásom, hogy az fárasztotta nagyon már. Kezed? Azt nem. Az ugyanolyan, mint volt? Olyan. Jó. Bal kézzel láttam a tenár környékén egy kis atrófiát, de tünetet nem látok hozzá.
És hogy vagy főnöken? Jó vagyok, nem. Kicsit izgulok. De van a mai is. Már. Túl akarsz lenni rajta. Holnap ilyenkor már túl leszel. Jó? Szerintem. Egy része. Hát egy nagy része. Jó? Holnap reggel jön le a Tunyogi tanár úr, jó? És akkor megbeszéljük az ő részét is. Körülbelül a 8 órakor mész a műtőbe. Jó? Jó. Valami kérdésed van esetleg? Nincs. Mindent megbeszéltünk. Igen. Nagyon köszi, hogy ennyire közreműködő vagy. Ez nekünk rengeteget segít. Nagyon klassz ember vagy. Köszönöm jó? szépen. És ez nagyon jó. Köszönjük. Mi is köszönjük. Jó, nagyon oda tesszük magunkat. Jó, úgy operálok, mintha a filmet operálnék. Jó? Nagyon vigyázzunk. Csőfölnök. Köszönöm szépen. Kész csók. Reggel még találkozunk. És elérkezett a műtét napja. Akkor a reggeli nyugalmas perceket gyorsan felváltja az operáció előtti készülődés. Most már nagyon izgulunk. Szépre gondolják, tudod? Tudom. A klinikai élet sajátos ritmusába azonban nagyon nehéz belesimulnia egy műtétre váró gyereknek. A várakozás feszültségét Majoros Valéria doktornő próbálja oldani Mátéban. Kérem a kezed. Jól van. Jobb így, nem? Jól van akkor. De csak akkor a jobb. Tehát a műtőben meg olyan sokan leszünk, majd meglátod, hogy észre se veszed, olyan pikpak történnek, jó napot. Hogy menjünk lifttel, vagy szokáson gyalog? Mindeközben Barzó professzor is elindul a műtőbe. Tempójával komoly kihívást jelent operatőrünknek. Amíg Mátét előkészítik a beavatkozásra, arról faggatjuk a professzort a műtő ajtajában, vajon milyen érzések kavarognak benne az operáció előtt. Nekem most jó érzésem van, mert én szeretek alkotni. Tehát én reggeltől estig a műtő vagyok. Nekem ami pontosan ebben az egész műtétben nehéz, az, hogy magukkal beszélgetnem kell. Mert én nem tudok beszélni. Vagy legalábbis nagyon nehezen tudok beszélni, és én nem ebben szocializálódom. Én a műtőből szocializálok, itt kellemetlenül érzem magam. Elmegyek 2 métert, és már sokkal kellemesebben, mert akkor azt csinálom, amit tudok, vagy amiben valamennyire otthon vagyok. Úgyhogy én élvezettel megyek be operálni, és nagyon drukkolok, hogy jól sikerüljön. Akkor tegnap még lemértük. És a műtét végén hány centi lesz el? Magasabb lesz. Hát, Szerintem egy ilyen 15-20 centivel lesz. Nem, nem kiderül, hogy az izgalomtól összemegyek. hallod ezt? Mekkorát fogsz nőni testére? Ezt nem tudom elképzelni, mi ez a tárcsa. Ez, képzeld el, hogy ez egy műtős lámpa. Ja. Nagyon szép fehér és fókuszált fényt hoz létre, úgyis, hogy képzeld el, olyan érdekesen szórja a fényt, hogy a sebész fölé hajol, és nem árnyékolja be. Én mondom, kezded egy ilyen különleges prizmarendszere van. Nagyon spéci. Hihetetlen előny, hogy a beteg 15 éves, mert nagyon nagy a regenerációs potenciálja a központi idegrendszernek. Alapvetően nincs regenerációs potenciál szinte a központi idegrendszernek,
kivéve a 18 év alattiak, vagy 10 év alattiak. Tehát minél jobban megyünk vissza az időben, helyesebben a csecsemőkor felé, annál nagyobb még a regenerációs potenciál. Ugye 15 éves gyereknél először is nagy még benne a drive. Még fiatal, gyógyulni akar. És ott vannak a szülei, akik maximálisan támogatják. Tehát azt gondolom, hogy ez egy olyan sok ismeretlenes egyenlet. Nem etszettél? Mennyi a vérnyomás? Alacsony. Mennyi az alacsony? 60. Szinte percre pontosan 1 óra hosszával ezelőtt volt a bemetszés. Ez az első óra hossza körülbelül annak a jegyében szokott eltelni, hogy beállítsuk a megfelelő gyógyszerszinteket, hogy kialakuljon egy egyensúlyi állapot a betegnek az agyi receptorai között és a bevitt gyógyszereknek a szérumban kialakult koncentrációja között. Megnyugtató volt, hogy jót aludt az éjszaka, jókedvűen jött, szerintem nagyon bizakodó volt. Külön nagy élmény volt nekem, hogy azt mondta, hogy ettől nyugodt, hogy engem itt lát. Ez azt jelenti, hogy kialakult egy jó kapcsolat közöttünk, egy bizalmi légkör, szerintem ez nagyon fontos. Olyannyira bizalmas lett ez a viszony, hogy már tegezett is. Ez is egy jele a gyereknél a bizalomba fogadásnak. Erikson, most egy picit érezni fog. Lehet, hogy megzújtam. Kezdjük a csontot. Itt vagy Lacika? Mondom mindjárt, mit kéne csinálni az asztalról, nem? Igen. Most jövünk a nyakon, ne? A legkritikusabb rész. Igen. Akkor azt kéne csinálni, hogy alcitrendelen úr. Igen. Mi azt kéne? Tehát akkor fejekről, ugye? Aha. Szóljon már. Hát? Kezdheted. Mozdul. Igen, nézzem itt alul, hogy... Még mehet? Ne kell ellenőrizni, sok mondjuk, hogy ez asztalra. Mehet? Jó, és most le? Ott vagyunk. Királyság? Jók vagyunk így. Jó vagy? Alig van vérveszteség, nem? Azért kapott 2 egység vér, de úgy megőriztük a 30 pluszos hematokritot. Milyen a mertje? Nincs változás, ameddig volt, az megmaradt, de nem csapolás. Jó, de milyen a lába? Nincs láb. Az a picisi? Nincs. De az miattunk ment el? Nem valószínű. De a műtét elején volt? Néha volt, néha nem. Nem megbízható. Most meg néha van, néha nem? Most nincs. Az nem olyan jó. Most már 3 órája tart a műtét, és azt lehet látni, hogy megtörtént a teljes gerinc csatornának a kinyitása.
Itt most ezen a képen azt lehet látni, hogy ez a feje, itt van a lába, és hason fekszik a beteg, tehát ez itt a jobb oldala, ez pedig a bal oldala, és ez a hártya, ez az agyhártya, ami ki van nyitva, és ezek az öltések nyitva tartják, és ez maga a gerincvelő. Itt lehet látni, ahol az idegek lépnek ki a gerincvelőből, amik a kar ellátó idegekké szedődnek össze, és most megpróbálja ezt a pókhálóhártyát is megnyitni, és utána megkeresni a középvonalat, és a középvonalba fog bemenni, ott sért legkevésbé pályákat, és bemenni a gerincvelőbe. Most már magának a gerincvelőnek a megnyitása történik. És most lesz az a lényegi rész, hogy maga a daganat mennyire válik el a gerincvelőtől, illetve mennyire tudjuk megkülönböztetni az épszövetektől. A gerincvelő középvonalát megnyitotta ezt a pókhálóhártyát, belöltött a pókhálóhártyába és elhúzta kifelé. És ott látjuk azt a fekete szürkés dolgot, az maga a daganat, és most próbálja itt lehet látni teljesen jól a különbséget a daganatszövet és a gerincvelő szövete között. Valószínűleg ez alapján ez egy úgynevezett ependimoma, ami elkülönül a gerincvelő szövetétől, és akkor ezt ő most megpróbálja eltávolítani. Most ebből fogunk először most küldeni szövettan, gyors szövettan. Egy ilyen nagy műtétnél mérföldkövek vannak, ugyanis nem tudjuk, hogy a mérföldkövek között mit tudunk csinálni. Ugye az első mérföldkő az volt, hogy feltárjuk a teljes gerincet, második az, hogy plastromba kivesszük a teljes laminákat, tehát az összes csigolyának a hátsó ívét, és utána megnyitjuk a durát, kivesszük a daganatot, ez a következő mérföldkő, és utána pedig megstabilizáljuk a gerincet. Tulajdonképpen az történt, hogy az első úgymond mérföldkövekig elég jól eljutottunk, nagyon szépen sikerült föltárni, szinte nem volt vérveszteségünk, 1-2 deci, ami már eleve nagyon jó prognózisra utalt, úgymond, hogy egy 12 órás műtétnél, ha a feltárásnál van a legtöbb vérveszteség, és itt ezt sikerült megoldani, hogy minimális volt. Ez a betegnek, a gyermeknek nagyon jó, hiszen kevesebb megterhelés, csak az könnyebben fog utána regenerálódni. Kivettük a laminákat, minden rendben volt, és utána, amikor ugye láttuk, hogy mennyire feszül a durazsák, szinte kőkemény volt, akkor már értünk a gyanúperrel, hogy itt nagyon nagy bajok lesznek. Mikor végignyitottuk a durazsákot, akkor egy nagyon-nagyon feszülő gerincvelőt találtunk, és abban a feszülő gerincvelőben tulajdonképpen 4 helyen volt többnyire daganat. És arra fókuszáltam először, hogy az agytörzsbe vegyük ki a daganatot, hiszen az veszélyezteti leginkább az ő állapotát és a hosszú távú élet kilátásait. Azt sikerült viszonylag jól kivenni, és én azt hittem, hogy ez akkor még mindig a műtét élet alapján azt gondoltam, hogy mégiscsak egy jó indulatú, csak a ciszták miatt feszül a gerincvelő. Úgyhogy ezt el is küldtük a patológiára. Nem ependimoma. Oké, jó. A minta, amit küldtünk, elég lesz a rendes szövettára, vagy adjunk még? Van egy csomó mintát. Mert tudunk még küldeni, hogyha... Én fogom, tehát nem ő már. Jó, akkor még küldünk. Rengeteg van. Oké, küldünk mindenképpen. Oké, szia. Ja. Szia, rendben.
diffúz középvonali glioma biztos, hogy nem ependimoma. Mikor a második daganatot vettem ki, akkor jött a hír tulajdonképpen arról, hogy ez egy abszolút rossz indulatú daganat, nagyon-nagyon rosszul differenciált, és nagyon gyorsan osztódó, nagyon gyorsan növekvő daganatról beszélünk, ami hihetetlenül meghatározza az ő életkilátásait. Ez engem teljesen elkeserített. És ennek ellenére, hogy mégis azért valamennyire optimistában nézzük a dolgokat, még a gerincnek azon a részén, ahol nagyon feszült a gerincvelő, onnan kivettem a daganatot. Tehát gyakorlatilag a gerincvelőn kívül volt egy daganat, ami nagyon nyomta a gerincvelőt, azt kivettük, és utána a gerincvelőből még 2 helyen kivettünk daganatot. Viszont a durazsákot, tehát a gerincvelő burkot, azt így sem akartam zárni, mint egy teret adva annak, hogy amíg a következő fázisba nem kerül a gyerek, azaz a besugárzás és esetleges citosztatikus kezelésig el nem jut a gyerek, addig is adjunk teret a daganat növekedésének, ott, ahol csak részben sikerült kivenni, vagy nem sikerült kivenni. Ezért végigvartunk egy durapecset, ezzel megnagyobbítva ezt a zsákot, ahol a gerincvelő elhelyezkedik, mint egy lehetőséget adva arra, hogy megvárja a gyerek azt az időszakot, azt a 2-3 hetet, még ha nő is a daganat, hogy ne bénuljon le véglegesen. Az operáció első része véget ért. Barzó professzor helyét Tunyogi főorvos veszi át. Szépen lassan lecserélődnek az operációhoz használt felszerelések is. A mikrosebészet eszközeinek helyét fémrudak, csavarok és egy speciális fúrógép veszik át. És egy picit engedjük lejjebb az asztalt, és Jó, billenteni tudom, az ablak fele, jó? Önnek balra. Lehet? Határozott a Kezd már ilyen szkoliózisos fektetés formára. Deformitásokat úgy tudunk egyenesíteni, hogy stabil, jó horgonyokat helyezünk be a csigolyákba. Ez mai gold standard eljárás az a csavarozásos megoldás, tehát hogy minden egyes csigolyába, ahova az anatómia ezt megengedi, stabil, erős csavarokat helyezünk, és utána mobilizáljuk a gerincet, tehát az izületi sort felszabadítjuk, vésegetéssel eltávolítjuk a kis izületi részét a gerincnek, és ezzel mintegy megmobilizálva azt, utána azt a nagy C betűt fémrudazattal elkezdjük terelni a középvonal felé. Bizonyos életkor felett, tehát ez amikor már csontosan érett a gerinc, ezt így mondjuk, akkor már nem fog utána változni ennek a szakasznak a hossza, hiszen fémrudakkal, csavarokkal ezt elmerevítjük egy korrigált helyzetben, és az már gyakorlatilag egy végleges helyzet. Ezért ezt pici gyerekeknél még nem végezzük, körülbelül a serdülőkornak a második fele az ideális életkor, ez a 13 éves kor a lányoknál, 14-5 a fiúknál. Ha nem nyúlunk a velőhöz, tehát egy standard deformitás műtétről beszélünk, akkor is van veszélye ennek, hiszen nem nagyon tudjuk megjósolni, hogy mit fogunk, mekkora korrekciót enged nekünk a velő. Néha tényleg az van, hogy nagyon nagy görbületeket gyönyörűen meg lehet korrigálni, mindenféle jelvesztés vagy jelcsökkenés nélkül.
néha meg egy viszonylag egyszerű deformitás sem enged szinte semmit. De hát ilyenkor mindig optimista a sebész, és bízik benne, hogy minden rendben lesz. A több mint 12 órás beavatkozás a végéhez ért. Az operációban résztvevő csapat fáradtan és csalódottan, mégis valami csodában reménykedve kíséri ki Mátét a műtőből. Most nem marad más, csak a várakozás. Arról, hogy pontosan mi is történt a műtőben a bemetszés pillanata óta, és milyen kilátásai lehetnek Máténak, Barzó professzor mesél nekünk közvetlenül a műtét után. Nagyon kevés támaszunk volt arra, hogy tulajdonképpen milyen sérüléseket okozunk a műtét alatt, éppen az elektrofiziológia miatt, amit egyáltalán nem tudtunk használni. Nem tudom, hogy fog felébredni. Miután ez az agytörzsét is érintette, nagyon kétséges még az is, hogy fog-e tudni levegőt venni, tehát a rekeszizmait tudja majd mozgatni. Lehet, hogy holnap még ezt nem fogjuk megtudni, lehet, hogy csak 3-4 nap múlva, mert mikor ennyire sérült a gerincvelő, akár a műtét, akár a betegség miatt, akkor egy nagyon pici altatás is már hogy úgy mondjam, elfedheti az összes aktivációját a gerincvelőnek, tehát egy olyan képet mutathat, mintha nem működne a gerincvelő. Tehát lehet, hogy ez egy hosszabb dolog lesz, 3-5 nap, 1 hét, amíg egy tiszta képet kapunk arról, hogy milyen jövője van a Máténak, legalábbis rövid távon milyen jövője van a Máténak. Lehet, hogy nem tudjuk soha életében a gépről leszedni. Ezért rettentően szomorú vagyok, és nem tudom, hogy mi lesz. Ez mindig egy hihetetlen nagy teher. És a másik véglet pedig az, hogy nyilvánvalóan most nem fog sétálni, hát ez nem kérdés. Én nagyon örülnék annak, hogyha a kezét tudná rendesen mozgatni, legalább annyira, hogy bizonyos fokig önellátó legyen, vagy legalább neki kicsit optimizmusra adjon lehetőség, hogy az ujjait mozgatja, hogy meg tudja emelni a kaját, amiben tud ő fogóckodni, hogy minden nap jobb és jobb. Ebben nagyon, ha lenne egy spontán légzése és egy kis mozgás a kezébe, az nekünk nagyon jó indulópont lenne. Megjön a végleges szövettan, és utána be tudjuk sugázni 2-3 hét múlva. Tehát ugye ez a két véglet, és akkor megyünk szépen az útján ennek a dolognak. De nagyon nehéz bármit is mondani, mert ez csak egy citológia, és ők is azt mondták, hogy azért erre nem lehet alapozni, de mindenképpen azt látják, hogy rossz indulatú. De a végleges diagnózis az jövő szerdán lesz meg igazából. Most látva így a műtéti leletet, hogy ennyire nagy volt a nyomás a gerincburkon belül, ez azt jelenti, hogy a gerincvelőnek a vérellátása maximum néhány napig vagy 1-2 hétig lett volna elegendő, mert azt a nyomást már az artériás nyomás sem volt, tudta volna legyőzni tulajdonképpen, hogy a gerincvelőnek az vérellátása ne sérüljön. Én azt gondolom, hogy a Máté a következő néhány napban, 1-2 hétben teljesen levénult volna, és megállt volna a légzése. Tehát Mátét elvesztettük volna 3-4 héten belül egészen biztos. Az, hogy érdemes volt-e megoperálni, ezt megmondom őszintén, hogy nem tőlem kellene megkérdezni, hanem majd a gyerektől 1-2 hónap múlva, vagy a szülőktől, bocsánat, hogy ilyet mondok, de ez igazság. Rettentően ambivalens vagyok ebben a kérdésben, hogy valóban muszáj megszakadnunk, nem tudni, hogy jót teszünk ezzel. De előre nem tudja az ember. Ha ez egy jó indulatú daganat lett volna, azt mondom, hogy igenis, vágjunk bele és csináljuk meg. Hát így indultunk. Én azt gondolom, hogy veszteni valónk nem volt, és nem vesztettünk semmit. Tehát én ezt mondanám igazából. Nem mindig van happy end sajnos. És ezért is jobb, hogy nem volt biopszia, mert egy biopsziával nem jutottunk volna előrébb. Tudtuk volna, hogy egy rossz indulatú daganat, és akkor várjuk, hogy meghal. Itt azért adtunk neki egy nagyon-nagyon komoly esélyt mindenképpen. Még hogyha tolókocsiba kerül, ez a rosszabb eset, remélem, és visszajön a spontán légzése, azért az mégiscsak egy élet is köztünk van, én úgy gondolom. Ez a srác nagyon klassz, úgyhogy ő akar élni, szerintem ezt így fogja majd föl. Az, hogy rossz indulatú daganat, azt még nem merem teljesen kimondani, azért, mert nincs végleges diagnózis.
Mi van? Jó vagy? Igen. Hallottam, hogy elkeseredett, meg minden volt. És hogy ön is kikészült. Együtt készültünk ki. Ja, itt üldögéltünk tovább. Nem tudtad? Nem. Jó, nem is baj. Nem is kell ezt tudnod. Jó? Jó. Te aludtál akkor még. Nagyon szomorúan jöttünk ki, mert azt hittük, hogy teljesen fölösleges volt a műtét, és elvesztettük tulajdonképpen ezt a gyereket. Azóta szerencsére érdekes módon minden megváltozott, és azt nem mondom, hogy happy end, de közel happy end állapot alakult ki. Ugyanis egy héttel később megjött a valós szövettani eredmény, ami már azt mondta, hogy jó indulatú a daganat, legalábbis egy nagyon lassan növő daganat. Megcsináltuk az MR képét a gyereknek a gerincéről, és úgy néz ki, hogy a felső 3 daganatot teljesen sikerült eltávolítani, ami azt jelenti, hogy innentől mind a légzése stabil marad egész életében, ott már nem fog visszanőni a daganat, a felső végtagjait már biztosan örökké fogja tudni mozdítani, vagy mozgatni normálisan. Egyedül a lába az, ami kérdéses. Egyre jobban tudom a kezeimet mozgatni. És ez nagyon jó, a lábaimat még nem, de majd hátha egyszer az is, de most egyelőre azt szeretném, hogy a kezem rendbe jöjjön, és akkor majd tudok tolókocsiban ülni. Ugye az első problémánk az volt, hogy ugye rossz indulatú a daganat, a másik problémánk az volt, hogy nem fog levegőt kapni, és ez így is volt. Ugye egy nagyon hosszú, 12 órás, vagy nem tudom hány órás műtét volt, komoly vérvesztesség is volt, maga az időtartam miatt inkább, a gyerek is legyengült, a gerincvelő is involvált volt, pont ugye a légzésközpontból vettük ki a daganatot, és hát ennek megfelelően közel 2 hétig lélegeztetőgépen volt. Hát az intenzív osztályon ott voltunk a felkeltésénél, és az csodálatos volt, amikor mondták, hogy visszajött a spontán légzése. És egyszerűen örültünk, hogy minden rendben lesz, hogy egyáltalán tudunk vele újra találkozni, meg minden, nagyon izgultunk, hogy mi lesz, mert nagyon rizikós volt az egész műtét. Úgyhogy nagyon féltünk, hogy mi lesz a vége, és fölkelt, és mosolygott ránk, és rendesen tényleg mosolygott, amikor fölkelt, és megismert minket, úgyhogy utána már olyan jó volt az egész, hogy hihetetlen. Igazából a srácnak nem volt más választása, és ez nagyon sokat tett alatba, mert hogyha nem vesszük ki, akkor tényleg nehéz jósolni, de néhány héten belül elhagyott volna minket egészen biztos. Tehát nem volt más választás, mint legalább a felső daganatokat kivenni, mert ez az élettel összeegyezhetetlen volt gyakorlatilag. Ha ez lett volna életem első műtétje, akkor már az első daganatot se vettem volna ki valószínűleg, mert nem tudtam volna támaszkodni azokra a megérzéseimre, vagy azokra a tapasztalatokra, amit korábban szereztem. Ugye egy nagyon vékony gerincvelőről beszélünk, és abban egy viszonylag nagy daganatról. Korábban rá sem mertem volna nézni egy ilyen daganatra. Most, hogy már jó párat kivettünk, évente többet is operálunk ilyet, így megvan az a tapasztalat, hogy tudom, hogy körülbelül meddig lehet elmenni, a gerincvelő ugyan visszafordíthatatlan sérülése nélkül. Nagyon nehéz megítélni szakmailag, mert nem nagyon csináltak ilyen műtétet, hogy mi a siker, meg mi nem. Én inkább úgy ítélném meg, hogy a Máté alapján. Tehát én igazából egy műtét sikerét, bocsánat, hogy most ezt mondom, szakmailag annyira nem érdekel. Az érdekel, hogy a Máté, az embernek segítettem-e. Én azt látom, hogy Máténak most csillog a szeme, a szülei azok teljesen oda vannak, hogy a Máté lejött a gépről, és jól van, és köztük marad, a testvére is nagyon-nagyon-nagyon boldog. Jó látni ezt a boldogságot, és akkor azt tudom mondani, hogy mindegy, hogy most szakmailag mit értünk el, szerintem jót tettünk a családdal is, meg a Mátéval. Egy jelen pillanatban így látom, hogy aztán 1 év múlva, vagy 2 hónap múlva, amikor majd lesznek a gödrök, akkor hogy fog ezeken átmenni, az egy dolog, de most én úgy gondolom, hogy ez így jó volt. Szakmailag is nyilvánvaló, hogy ez volt a limit. A falig elmentünk.
ő is akarja, hogy nem negatívan áll, hanem pozitívan áll ugyanúgy a dolgok. Látja, hogy nagyon nehezen megy minden, és hogy nem egy perc alatt fognak történni ezek a dolgok, de úgy van vele, hogy türelmes, megbeszéltük, hogy ez sok idő kell, és szép lassan megyünk lépcsőről lépcsőre, és felérünk a tetejére, és együtt ezt meg fogjuk csinálni. És tényleg annyira akarja, és tesz érte, hogy ez menjen is. Úgyhogy tényleg szerintem bármire képes lesz. Az elején nagyon készültem, mert erre nem számítottam, de azért volt rá esély. Csak anya segített nekem a fejemben ezt az egészet újra átgondolni, hogy így is lehet rendes életem, hogy kerekes, székes vagyok. És az MR-be ebbe a magasságból vannak? Nincs. Ja, a Syrinx-en? Ja, a Syrinx már nincsen, meggyógyult. Itt van, nézd meg, teljesen egészséges a gerincvelő. Igen. Bocsánat, ilyen volt. Aha. Tehát azért eléggé, nézd meg. Igen. Jó. Itt már eleve volt valami egyébként. Igen, és akkor most meg így van. Hát szerintem figyelj, de annyira rengeteg hely van ott. Nagyon sok. Hogy ezt én egyelőre nem operálnám. Ugye itt végig kiszedtük a daganatot, és nagyon-nagyon sok hely. Tehát annyira rengeteg hely van, hogy nem okoz neki. Gerincvelői progresszió. Szerintem nem kéne. Ha nincs fájdalma, meg. És nézd meg, azt hittem, hogy a lenti daganatokat nem vettük ki, vagy az csak kisebbítettük, de gyakorlatilag eltűntek. Hello, szia Máté! Jó napot! Hogy vagy? Jó vagyok, köszönöm szépen. Fájdalmaid vannak? Hát egy kis fájdalom van a nyakamnál. Néha azt érzem, amikor mondjuk elfordulok balra, meg valahogy, mintha egy tégle. Egy pont. De amikor előre-hátra hajtod a nyakad, nincs ilyen villámló érzés a kezedbe vagy lábadban? Nincs. A kezemben nincs semmi. Tehát a kezed az nagyon szuper. Az teljesen működik. A lábam ez meg mozog. Ne hülyeskedj. Teljesen. Visszajött a Ment, hogy nem mozgás? teljesen, de hogy lerakom, és akkor látszik, hogy hát azt a minden. ágyba sokkal jobb, de mindent. És ki bírod nyújtani valamennyire? Hát azt nyújtogatjuk az ágyba, mert... Igen, ebben még ott az a feszülés, Ja, igen, ami igen. volt. És a másik az nem még. A másik az Az meg... nagyon kicsit. És fölbírtál már állni egyébként? Állítottak, csak... Korlát mellett, igaz? Nem korlát, ilyen... Csak állító. Kanoda, hogy így... Igen. Hát meg Kanadában, még a betesdában, amiben így belekötnek, és akkor így felállítanak, és akkor fogom magam. Látod, itt a gerincvelő, itt van az ajkad, itt van a tarkótájék, oké? Itt vannak a csigolyák, és itt volt a daganat, itt kezdődött, és ment végig, az egész gerincen végig. Így. És most nincs. Ja, és ez a mostani emeli? Nem, ez a régi, ez 21. június 24, és akkor mutatom a mostanit. A nyakom. Látod? Visszajött a gerincvelő, nincs benne daganat, látod milyen gyönyörű. Igen. Egy-két helyen van benne egy kis ciszta, gyakorlatilag igen, nem, nincs jelentősége. Ennél sokkal nagyobb ciszták voltak előtte. Nézzek, mekkora volt. Semmi. Látod, milyen nagy? És most meg semmi. Úgyhogy szerintem elég jók vagyunk. És ugye ez a nyakad. Most azt beszéltük itt a Veres professzor úrral,
hogy itt van egy kis instabilitás. Biztos látod, hogy egy kicsit itt van egy ilyen kis megtöretés. Látod? Az mi? Hát ami ott, ahol Tehát így látod, itt egy előrehajlás. Tehát itt, ahol befejeztük a stabilizálást, ott van egy kis instabilitás, azt jelenti, hogy a két csigoly mozog, ugye, ami meg van stabilizálva, az egyben van, de fölötte, ahol rögtön van egy szabad mozgás, hogy kicsit túl sokat mozog, és ettől fáj a nyakad. És most azon gondolkoztunk, amit beszéltünk is korábban, hogy ez a instabilitás, igen, hogy eléri azt a mértéket, hogy tovább tudja vinni a csavarokat meg a rudat. Tehát magyarul, hogy ezt is hozzávegyük az eddigi stabil részhez. És akkor hogy kiterjesszük. De azt mondta, igen, de azt beszéltük meg, hogy nem érdemes. Mert nagyon szépen össze van csontosodva egy jó része, úgyhogy nem érdemes. Nem nagyon mozog. És amit még itt lenne akarom mutatni, hogy lent sincsen daganat. Én azt hittem, hogy nem tudtam teljesen kivenni a daganatokat, de lent sincsen. Ezért van az, hogy jön vissza a lábad. És akkor egyre jobban fog? Igen. Azt a... Jó lesz, nem? Köszönöm szépen. Úgyhogy csak jó, így néztél ki, és akkor most meg vagy, ki vagy egyenesítve. Akkor most kell műteni, vagy nem? Nem. Egyelőre nem. Nem? Igen. Úgyhogy nagyon jó. És akkor... De hogy? Azért, mert nem annyira instabil, hogy ez neked tünetet okozna. Tehát magyarul az a lényeg, hogy... vagyok most. Én is. Nem, először is nincs most daganat, jó. Nagyon szépen javul, és nincs olyan instabilitása, hogy meg kéne operálni. Úgyhogy jók vagyunk már. Ha jövök még kontrollra, akkor járva jövök be. Figyelj, csak fél év múlva akarlak látni. Jó? Jó. Anyáik nem jöttek meg. Nem baj, mehetsz tovább. Elmegyek egyedül. Sziasztok. Miket tudsz már, úristen? Ezt mikor tanultad? Mikor kísérletezted ki? Nem vagy semmi. Azt a... Bugi van a lábadba? Na.